5 másodperc. Néha csak ennyire van szükségünk, hogy másképp döntsünk. Abban a jeges pillanatban pedig rájöttem, hogy sokkal nagyobb hatásom van a döntéseimre, mint amit azt addig gondoltam. Köszöntelek ismét a csatornámon. Én Farkas Judit vagyok, pénzügyi és életmód tanácsadó. Ha jól akarsz teljesíteni, amikor az életed is múlhat rajta, valójában akkor kell gyakorolnod, amikor nincsen tét. Egy pánikhelyzetben ugyanis beszűkülnek az erek, a vér elsavasodik, hogy ne legyen jó ízünk, amikor elkap bennünket egy ragadozó. Az agynak a frontális lebeny, a tudatos, racionális gondolkodásért felelős része teljesen lekapcsol, és az amigdala veszi át az irányítást, ami az ösztöneinken alapszik. A pénzügyek mellett most már évek óta foglalkozom az emberi test és elme rejtelmeivel, önismereti munkával, ugyanis rájöttem, hogy csak akkor tudok minél többet adni a világnak, akkor tudok gondoskodni igazán az ügyfeleimről, hogyha először saját magamról gondoskodom, hogyha a saját poharamat töltöm fel, hogy legyen miből adnom. A pohár pedig akkor lesz teljesen teli, hogyha a testi, a szellemi és a mentális egészségedről is gondoskodsz. Wim Hof egy jelenleg 63 éves holland extrém sportoló, aki 26 világrekordot tart a zsebében, köztük azt, hogy közel 2 órát ült egy kár jeges vízben, egy korty víz nélkül lefutott egy sivatagi maratont egyedi légzés technikáját használva, 66 métert úszott egy jégtábla alatt, egy szár rövidnadrágban megmászta a Kilimanjárót. 3 pilléren, légzés technikáján, hidegterápián és mentális fókuszon alapuló tudományos megközelítését világszinten, köztük Magyarországon is oktatják. Ezt kihasználva pedig párom születésnapjára részt vettünk az egyik Magyarországra rendszeresen látogató instruktornak a workshopján. A mi instruktorunk Varga Zsolt és elképesztően aranyos párja Csibe azonnal elküldték nekünk e-mailben a workshop előtti felkészüléshez szükséges tudnivalókat, egy egészségügyi nyilatkozatot, küldtek nekünk a felkészüléshez videókat, anyagokat, és egy 20 napos hidegzuhany kihívást is, hogy egy kicsit ráhangolódjunk a hidegre, amit bevallom őszintén, hogy én nem csináltam meg. Varga Zsolt elérhetőségeit egyébként a videó alatti kommentben is megtalálhatjátok majd, hogyha szeretnétek magatokat kipróbálni ti is egy ilyen workshopon. Az esemény helyszínéül Veresegyházon egy életmód központ szolgált, és délelőtt 11-től délután kb. 4-ig tartott. A jegesvizes merülést a Wim Hof módszer mögötti tudományos kutatások és tanulmányok, egészségre gyakorolt jótékony hatásai, a mentális fókusz, valamint a légzéstechnika elsajátítása előzte meg. A módszer világszinten segített már rengeteg ember egészségének javításában, legyen szó hormonális panaszokról, autoimmunbetegségekről, emésztőrendszeri problémákról, légzéssel kapcsolatos problémákról. Ha van neked is tapasztalatod hidegterápiával vagy a Wim Hof módszerével, akkor írjátok meg kommentben, hogy nektek hogyan segített a hidegterápia, nektek hogyan segített Wim Hof, hogy videónézői is lássák, hogy mennyi mindenben tud segítséget nyújtani. Az oktatás és az ember feletti élményű légzéstechnika után elképesztő magabiztossággal vonultunk ki a jeges medencéhez, amit addigra Csibe 80 kilónyi jéggel töltött fel nekünk a víz mellett. Ez volt a napnak gyakorlatilag a fináléja. Hogy ismerkedjünk egy kicsit a vízzel, Zsolt csinált nekünk egy 60 másodperces kis kihívást, aminek az volt a lényege, hogy csak a karunkat kellett beletenni a jeges medencébe. Úgyhogy mindenki nagy lelkesen fogta magát, és karral belemerült körbe a medencébe. Én ott teljesen összetörtem. Leírhatatlan volt az a villámcsapásszerű fájdalom, ami a karomat átvette abban a pillanatban, hogy beletettem a medencében. Én teljesen pánikba estem, és kb. 20 másodpercet bírtam, miután kihúztam a kezemet a medencéből. Akkor ott így ledöbbenve ránéztem a mellettem levőre, és mondtam, hogy nincs az az Isten, hogy én ezt a fájdalmat az egész testembe érezzem. Én biztos, hogy nem fogok belemenni abba a medencébe. És elkezdődött bennem ez a túlélési folyamat, amikor a kortizol, az adrenalin, az erek beszűkülése, az elsavasodás eluralkodik a testen, lezár a frontális lebeny, az amigdala átveszi az irányítást, és
beindul a fejedben 1000 gondolat, ami azt mondja meg neked, hogy miért nem jó ötlet az az ismeretlen, amit tervezel. Úgyhogy jöttek a fejemben a jobbnál jobb kérdések. Volt már olyan, aki szívrohamot kapott a medencében? Biztos, hogy jól fel lettünk készítve? Totál be fogok írni. Én leszek az egyetlen, aki nem fog beállni a medencébe. El fogom sírni magam. Mi lenne, ha csak elszaladnék? És akkor eszembe jutott Mel Robbinsnak az 5 másodperces szabálya, ami nagyon sokszor mentett már meg stressz helyzetben. A módszer úgy néz ki, hogy 5-től elkezdesz visszaszámolni, ezáltal a tudatodat a frontális lebegybe fogod újra visszahelyezni, ami a racionális, a gondolkodó, ugyanis számolásra a tudatos részét használjuk az agyunknak. Ezáltal megkátolod azt, hogy az agy elkezdjen téged túlgondolkodással lebeszélni a cselekvésről. Ugyanis mi vagyunk az egyetlen faj a Földön, akik képesek vagyunk a múlttól rágódni, vagy a jövőn feleslegesen aggódni, és hiába ez különböztet meg minket az állatoktól, a túlgondolkodás megöli a cselekvést. Úgyhogy amikor utolsó előttiként rám került a sor, ezt tettem. Nem gondolkoztam, visszaszámoltam 5-től, és csak merültem. Az első 30 másodperc elképesztő fájdalom. Beszorult a mellkasom, levegő után kapkodtam, elkapott a pánik, megállt a gondolkodásom, és minden megszűnt, csak én meg a jeges víz maradtunk. Semmi másra nem tudtam gondolni. Zsolt nagyon profin elém tette a kezét, és azt mondta, hogy képzeljem azt, hogy ez egy gyertya, és próbáljam meg elfújni is. Fókuszáljak csak a gyertyára, és lassítsam le a légzésemet. Ez nagyon-nagyon sokat segített, úgyhogy a 60. másodpercre már sikerült a légzésemet visszalassítani, sikerült egy kicsit megnyugodnom. A 90. másodpercre pedig már annyira sikerült lelassítanom a légzésemet, hogy behúnytam a szemem, és egy szinte meditatív állapotba kerültem, mint amikor minden reggel leülök meditálni. Úgy éreztem, hogy az elmúlt néhány évemnek a munkája, a meditáció, a testtel, az elmével, a szellemmel való munkálataim, a szokásaim ebbe a néhány másodpercbe csoportosultak bele. Az fontos elmondanom, hogy ezt a jegesvízes merülést semmiképpen ne próbáld ki otthon. Mindenképpen először szakértői segítséget kell fogadnod, illetve az orvosoddal is konzultálj, hogy csinálhatsz-e hasonlót. Kezdőknek egyébként 2 perc az, ami javasolt a medencében, viszont én annyira jól éreztem magam, hogy végül én töltöttem a legtöbb időt, 3 percet a medencében, amikor Zsolt szólt, hogy így elsőre ennyi már elég lesz, ideje kiszállni a medencéből. Az egész jelenet egyébként magát az életet szimbolizálta számomra, hogy mennyire félünk új dolgokba belekezdeni a félelmeink miatt, amik valójában csak a mi fejünkben vannak. Ugyanis addig, amíg nem úszol egy medencében egy cápával, vagy nem vagy egy ketrecben egy oroszlánnal, addig a félelem csak az elmédben létezik. És hogy sokszor csak 5 másodperc választ el minket attól, hogy másképp cselekedjünk.